Köszöntöm nézőinket, Önök a Pannon Televízió közéleti magazinját látják. Műsorunkban gazdasági, kulturális, sport, illetve közéleti témákkal várjuk Önöket. Tartsanak velünk, lássuk, miről szól ma a fáma. Szem- és égési sérülés, koponya alapi törés, horzsolások és áramütések. Ilyen balesetekben kellett első segélyt nyújtaniuk a Baranya megyei diákoknak. A Vöröskereszt által szervezett első segélynyújtó versenyen 19 csapat vett részt. A másodfokú égésnek, a hólyagoknak a imitálása. Hogy mihez is készül ez az élethű és első látásra igen fájdalmasnak tűnősebb, azt hamarosan eláruljuk. Előtte azonban nézzünk meg egy másik helyszínt. Hány sérült van? Egy sérült van, egy biciklis elütött egy gyalogost, és a gyalogosnak koponya alapi törése. Rendben, eszméleténél van a sérült? Nincs. Jó, kicsit késve tud csak mentő menni, addig figyeljék a beteget, azonnal küldjük a mentőt, jó? Jó, rendben. Viszont hallásra. Itt egy kerékpáros baleset történt. Ezt kellett ellátniuk a baranyai diákoknak a Vöröskereszt első segélynyújtó megyei versenyén. 19 csapat nevezett, körülbelül 155-en vagyunk ma ezen a versenyen, és hát a célja elsősorban a társadalmi első segélynyújtás népszerűsítése, a Vöröskeresztnek ez alapfeladata, és nagyon fontosnak tartjuk, hogy minél többen tudjanak segíteni a bajba kerülőkön, a váratlan helyzetekben. Én azt gondolom, hogy nagyon fontos lenne, hogy mindenkinek ezt meg kellene tanulnia valamilyen szinten. Most aki jogosítványt szerez, az egy alapszintet elsajátít, de azt gondolom, hogy már általános iskolában fontos lenne, hogy elkezdjék ezt a gyerekek megtanulni. Egyrészt, hogy a váratlan helyzetben lépni tudjanak, másrészt ne legyen nekik idegen, és ne ijedjenek meg, ne essenek pánikba, hogyha bármi baleset történik a környezetükben. A diákok majdnem a maximális pontszámot kapták a kerékpáros baleset állomáson. Ők Mohácsról érkeztek, és nagyon sokat gyakoroltak. Már tavaly is készültünk első segélynyújtásból, 7-ben mi most 8-osak vagyunk, és hát egy egész évben, amikor volt időnk, akkor készültünk. Már ugye az iskolában is csináltunk párszor ilyen feladatokat, gyakoroltuk, szerintem eléggé felkészültek vagyunk ebből, és hát ugye, mint ahogy mindenki, mi is szeretnénk megnyerni. Anna higgyel mentött éges sérülthöz. Nyugodjon meg, uram, minden rendben. Nagyon forró. És most következzen az ígért seb. Ez egy másodfokú égés. Két fiatal sérült meg ebben a balesetben. Kempingezéskor paprikás krumplit akartak főzni ebben a bográcsban, de a gázpalack felrobbant. Egy szilánk az egyik fiú szemébe fúródott, a másik kempingező pedig leforrázta magát. A versenyen ilyen élethű és ijesztő szituációk várták a tanulókat. Igyekeztünk minél szélesebb körben megalkotni a feladatokat, a kárhelyeket. Ehhez a mentőállomás vezetőjét kértük segítségül, ő ellenőrizte a feladatokat, hogy azok megfeleljenek minden szempontból. És az ájulástól, a cukorbetegségen keresztül, a kempingezés közben történt baleset, égési sérülés. Igyekeztünk teljesen felülelni, amit így egy általános elsősegélynyújtónak azért célszerű tudni. És természetesen sebimitációkkal, imitátorokkal működnek a kárhelyek. Ez azért egy kicsit váratlan helyzeteket is tud teremteni azoknak a gyerekeknek, akik még nem próbáltak így, hiszen itt valóban pánikol a pánikoló, itt valóban előadja, hogy sír és fáj és jajgat, és azért ez azért furcsa néha a gyerekeknek, hogy azért ez igencsak megközelíti a valós élethelyzeteket. Több csapat érkezett Pécsről, Mohácsról, Sásdról, Komlóról, Szigetvárról és a térségből, mindenhonnan az egész megyéből. És ugye ez egy továbbjutásos rendszer, aminek lesz mondani egy célja is, melyiket? Így van. Az első csapatok az általános, középiskolás és felnőtt kategóriában is eljutnak az országos versenyre, ami május 17-én lesz Nyíregyházán, és ott mérettethetik meg magukat, és aki ott nyer, az pedig egy nemzetközi versenyen részt vehet, amire már volt példa, hogy baranyai csapat vett részt nemzetközi versenyen. Reméljük idén is sikerrel járnak. Mivel sokan nem ismerik a helyes első segélynyújtást,
ezért a Vöröskereszt több tanfolyamot is rendez a népszerűsítés és a szakszerűség érdekében. Mi rendszeresen járunk iskolákba, sőt már óvodákba is, és népszerűsítjük a kicsiknél az egészségnevelést, a nagyobbaknál egészségnevelést, elsősegélynyújtást, az újraélesztést nagyon sok helyen tanítjuk. Ebben az önkénteseink segítségünkre vannak, akik egészségügyi területen tanulnak, illetve dolgoznak, és ahova csak lehet, mindenhova eljutunk és vállaljuk ezeket a felkéréseket, és azon kívül tanfolyamokat is szervezünk, úgyhogy bárki jelentkezhet is nálunk tanfolyamra. Egyrészt, hogyha szeretné megerősíteni magát a jogosítvány megszerzéséhez szükséges vizsgához, mert az nálunk zajlik, másrészt, hogyha olyan területen dolgozik, ahol ez bármikor felmerülhet, sokat van gyerekek között, nagyobb közösségekben, azoknak mindenképpen ajánljuk, hogy rendelkezzenek egy biztos alappal, hogyha baj van, akkor tudjanak segítséget hívni és segíteni addig, amíg megérkezik a segítség. Nyílt nap a jubileum jegyében idén ünnepli 20 éves fennállását a Misina Természet és Állatvédő Egyesület. Ebből az alkalomból különböző programokat tartanak az állatotthonban. Az elmúlt vasárnap olyan volt, mint egy tárlatvezetés. Farkas Tamás, az egyesület elnöke végigvezette a családokat a különböző állatok tartózkodási helyén, és ismertette a menhelyre kerülésük történetét. Pályával együtt évente költött, és a fiókákat tudtuk kiengedni. Tehát őnek olyan sérülése van, ami miatt nem engedhető szabadon. Ezért nem lehet szabadon engedni, csak gyönyörködni szabad különleges szép fejében, nyugodt viselkedésében, no és persze simogatni gyengéden. Ő egyébként még a macska konzervet is megeszi. Pedig nem macska magoly. És az a gyerekek és persze bárki kipróbálhatta, milyen érzés a vaddisznó simogatás. Fifi fajtájával ellentétben egyáltalán nem vad, hanem nagyon is szelíd. Itt az oldalán simogassák, ott a Lacikát elszabadjuk, majd mindjárt Lacika menj innen. Laci, gyere ide! Ezek után vajon melyik állat is tetszik legjobban Annának? Nekem a vaddisznó. És miért? Mit csináltál vele? Megetettem. És miért tetszett a vaddisznó neked? Azért, mert aranyosak. A felnőttek, gyerekek, családok sokan érdeklődtek a Misinánál tartott állatok élettere, szokásai iránt. Ennek kiváló nevelő hatását is érzékelték. Nagyon jónak tartom ezt a kezdeményezést. A gyerekeket nem csak összeismertetjük az állatokkal, de rengeteg információt kapnak róla. Ráadásul azt a fajta hozzáállást is megtanulhatják, amit tényleg egy ilyen állatmenhelyen lehet leginkább, hogy az állatokról hogyan kell gondoskodni, hogy hogyan kell hozzáállni ehhez az egész kérdéshez, hogy vannak vadállatok és házi állatok, hogy a vadállatokat visszaszoktatják a természetbe, hogy mi ennek a fontossága. Tehát nem csak egy egyszerű tankönyvet, információs bázist kapnak így a gyerekek, hanem egyfajta hozzáállást és motivációt az állatokhoz. Ezen a napon természetesen örökbe is lehetett fogadni állatokat. Lovat, kutyát lehetett sétáltatni, és sokan kedveskedtek velük, úgy, mint ez a család is. Hát nagyon szeretem őket, meg szívesen gondoznám az összeset, de sajnos az azért nem lehet. Nagyon klassz dolognak tartom, és sokszor jövünk ide, fogadtunk is már innen örökbe kutyust, a hörcsög is innen van, úgyhogy mi ezt nagyon szeretjük, ezt a lehetőséget. Ez az asszony például azért jött ki ide az egyesülethez, mert pár napja vesztett el örök resztett Forsyth terrierjét, és nagyon hiányzik neki egy kutya szeretete. Ezt a labrador keveréket nézte ki magának, de a család többi tagja mondja majd ki az áment a kutya választásra. Nekünk volt egy amerikai Staffordshire terrier kutyánk, aki szegény sajnos most húsvét után két nappal meghalt, és most kijöttünk ide a kis unokámmal, most egyelőre őt csak sétáltatjuk, mivel Staffordshire terrier család szeretne a család. És hogy van ezzel a kiválasztott? Hát most úgy vagyunk, ugye, hogy most mi lefényképeztük meg minden, hogy hát ha otthon a családnak megtetszik, hogy mégiscsak el tudjuk őt vinni, és nem kell ugye Staffordshire terrierre várni. Kis labrador keverék, igen, fél éves és nagyon kis kedves, hát nagyon szereti a gyerekeket is, mindent látszik, hogy gyönyörű kutya. A rendezvény célja többek között, hogy a menhelyen kevésbé látott állatokat is megismertesse az érdeklődőkkel. Igazából most olyan állatokat szeretnénk testközelbe, állatközelbe hozni az emberekhez,
amelyekkel talán ritkábban találkoznak. Ezért terveztünk olyan programot, mint a szamácsutakolás, a bivaj fürdetés, illetve hát azért még annyira meleg nincsen, hogy bivaj csutakolás. Igazából megismerkedünk avval a kistóval, aki néhány napja került be hozzánk, és kézből kell felnevelnünk. Tehát olyan állatok, amik talán egy kicsit nagyobb, nem azt mondom, hogy titokba, de nem kapnak annyi látványosságot, mint mondjuk a kutyák, akiket ugye belép valaki a misinához, természetesen a hangból és a létszámból is adódóan elsősorban azokat vesz észre. Nem ez szándékú a rendezvény, de mindig ott lappang egy fontos, jó értelembe vett érdek is. Gazdát szerezni az állatoknak, mondja Farkas Tamás. Azért még rengeteg kutya és egyéb állat vár itt gazdával, hiszen azért egy állatmenhely akkor lesz sikeres, hogyha megszűnik. Sajnos ez a veszély, ez még bennünket nem fenyeget, rengeteg kóbor kutya és rengeteg kóbor állat van azért manapság is az utcákon, és így ezek hozzánk is nagy részbe kerülnek. Mi szeretnénk azt, hogy minden kutya megtalálja a saját gazdáját. Legyen olyan hírneve a megyei méhészeknek és termékeiknek, mint a baranyai borászoknak, ezt szeretnék elérni egy új kezdeményezés tagjai. A Mecseki Mézes Körúthoz 50 méhész csatlakozott, céljuk, hogy közvetlenül a fogyasztóhoz jussanak el kitűnő minőségű mézeikkel. Magvas méz, lép, kóstolás és mézes üveg címkeverseny. Ez fogadta a Zsolnai negyedben az érdeklődőket április végén. A baranyai méz hírnevét akarja megalapozni egy új kezdeményezés. Mecseki Mézes Körút egy új szerveződés Baranya megyében. Egy olyan hálózat, amely összefogja azokat a méhészeket, akik nem kereskedőnek adják el a mézeiket, hanem közvetlenül akarják értékesíteni a fogyasztóknak. Továbbá hát nagyon fontos célunk az, hogy ezek a méhészek, hogy megismerjék a fogyasztók ezeket a kitűnő minőségű mecseki mézeket, megismerjék azokat a méhészeket, akik Baranyában csatlakoznak ehhez a hálózathoz, és reméljük, hogy ennek minél több érdeklő vásárlója lesz majd a minőségi mecseki méznek. Miért kellett létrehozni egy új szervezetet? Tehát gondolok itt arra, hogy azért jó, vannak ilyen kézműves vásárok, azoknak vannak különböző kontaktjai, kapcsolatrendszere, akár azon keresztül is lehetett volna értékesíteni, de a méhészeknek van külön szervezetük is. Tehát miért kellett egy új szervezetet létrehozni? A magyar méz 80%-a exportra megy tömegben, és úgy gondoltuk, hogy a méhészeknek egy kis része foglalkozik mi közvetlen értékesítéssel. Úgy gondoltuk, hogy őket érdemes lenne összefogni egy hálózatba, és rajtuk keresztül is, vagy a hálózaton keresztül is népszerűsíteni a termelői mézet. Egyébként a méhészek, hogyha népszerű kifejezéssel akarok élni, vagy egy ismert baranyai méhészt akarok idézni, ott tartanak, ahol a borászok 20 évvel ezelőtt. Tehát nagy szükség van arra, hogy a magyar méz, a mecseki méz népszerűvé váljon a fogyasztók körében, hogy megismerjék az emberek, hogy milyen fajta mézek vannak. Szeretnék elérni, szeressék hogy és fogyasszák ezeket a mézeket, mert ez méhészek. Jó az egészségüknek, jó a méhészeknek, mindenkinek jó. Mondja Kovács Dezső. A méhész szerint ettől még messze vannak jelenleg. Van egy kiváló termékük, amelynek védelmét szigorúan megoldják. Nem tud megjelenni hazánkban rossz minőségű méz, de a hazai eladásán még dolgozniuk kell. A magyar méz 80%-át külföldre szállítják. Valóban jönnek a felvásárlók a méhészhez, és elviszik a magyar mézeket, és a magyar mézeket fogják ők úgynevezett egalizál tartályban összeönteni. Ezt azért kell nekik megtenni, mert a külföldi partner az általában egy beállított minőséget kér tőlük, és így fogják tudni ezt a minőséget biztosítani a külföldi kereskedők számára. És amiben nekünk viszont előre kell lépnünk, az pedig az, hogy a terméket minél inkább kiszerelve, üvegezett formában kellene értékesíteni.
de ez nagyon nehéz egy már meglévő piacra betörni, még a nagy magyarországi kiszerelő cégeknek is. De vannak rá természetesen lehetőségek, és próbálkoznak is a magyar mézet itt Magyarországon kiszerelni, és eljuttatni a világ bármely részére. Hogyan lehet ezt marketingeszközökkel olyan szintre hozni, hogy aztán olyan híresek legyenek, mint a sokat emlegetett borászok, villányi borászok például? Hát ehhez nagyon sok pénzre van szükség első körben. Tehát ugye van egy nagyon jó termék. Tehát azt tudom mondani, hogy itt az elmondottak alapján, amit mondtam, itt folyamatos ugye az ellenőrzésre biztonság, van egy nagyon jó termékünk. Ezt a terméket piacra kell juttatni. Vannak csatornák, lesz egy ilyen mondjuk a mézes körült, amely lehetőséget biztosít a termelőknek, hogy eljussanak piacra, és vannak, akik magánúton pályázatok segítségével próbálják ezt megtenni, és ezen kívül lenne még szükség nagyobb összegre, mint annak idején, hogy a borászok is nagyobb összeghez jutottak hozzá folyamatosan, amely során ők ilyen szintre tudták fejleszteni a marketing tevékenységet. Na most ez az, amit még nem értünk el, és hát első körben ugye a megtermelt minőségi méz már megvan, a következő lépés lenne a marketingnek a fejlesztése, amelyhez az Országos Magyar Mészeti Egyesület és a Mecseki Mézes Körút is hozzájárul, és hozzájárulhat. Hiába kitűnő minőségű, az itthoni kereslet alacsony. Ezen változtatnának például azzal, hogy üveges kiszerelésben a termelőt megjelölve juttatják el termékeiket a méhészek a fogyasztókhoz. A Mecseki Mézes Körút pályázati pénzből segíti a helyi méztermelőket. Országos szakmai versenyt tartottak Sején a mezőgazdasági szakmunkás tanulóknak a héten. Összesen 42 diák mutatta be szántási és gépszerelési ismereteit. Akik jól teljesítettek, megkaphatják már most szakmunkás bizonyítványukat. Az államtitkár szerint biztos jövőt ad az agrárvégzettség a fiataloknak. Rajtszáma a traktorosokon, a gépeken. Középiskolások állítják be az ekét, és már indulhat is a szántás. Szakértő szemek figyelik, milyen barázdát húznak a gépek, milyen mélyen forgatják ki a földet. Az ország minden részéről érkeztek mezőgazdasági szakmunkás tanulók a sejei versenyre. Növénytermesztő szakon Haszilló Tamás végzett az élen. Otthon is mezőgazdasággal foglalkozunk, már kiskorom óta édesapámmal csináljuk ketten gazdaságot, és ezt szeretném tovább vinni, tovább fejleszteni. Itt milyen versenyszámok voltak, illetve milyen tudásodat kellett megmutatnod, ami alapján első lettél? Hát szántásról volt, fémmegmunkálás, erőgép, önjáró betakarítóról volt, elég nehezek voltak a versenyek. Melyik a kedvenc területed? Mi az a gazdálkodásban, a mezőgazdaságban, ami szerinted a legszebb terület, a legfontosabb, a legjobban tetsző neked? Az egész mezőgazdaság úgy, ahogy van. Az egész egy olyan folyamat, amit így nem lehet egy külön kiemelni? Igen. És milyen gazdaságotok van? Mivel foglalkoztok? Növénytermesztés, állattenyésztés? Növénytermesztéssel foglalkozunk. És milyen növény? Búza, kukorica, napraforgó, repce. Szántás, fémmegmunkálás, önjáró betakarítógép kezelése. Ezeket a feladatokat végezte el kiválóan, ezért végzett az első helyen. Fontos egy ilyen versenynek a megrendezése. Elsősorban a képzőiskoláknak visszajelzés, hogy milyen szinten vannak a tanulói. A másik pedig egy biztatás a fiatalságnak, hogy igenis érdemes a mezőgazdaságban választani, érdemes a mezőgazdaságban dolgozni, mert egy jövőt, egy biztos megélhetést biztosít számukra. Egy ilyen versenynek a megszervezése nem kis feladat, de úgy gondolom, hogy az elért eredmények, a mai kiadott jutalmak úgy bizonyítják, hogy igenis kell egy ilyen versenyt szervezni. Szükség van rá. Hányan voltak, illetve honnan érkeztek? Ez egy országos verseny volt, ugyebár? 42 versenyző volt két szakmában, és kísérő tanáraik, felkészítő tanáraik összesen 21 helyről érkeztek, különböző iskolákból. A versenyzők mind a két szakmában 21-21 versenyző indult. Mi okozott nekik nehézséget, mi volt a tapasztalat, hogy zajlott le a verseny?
korábbi évekhez hasonlóan megint ismét azt tapasztaltuk, hogy a versenyzők általában a gyakorlati feladatokat teljesítik jobban, tehát ott egész jó eredményeket érnek el, és mint tudjuk, mindig a szóbeli az, ami esetleg kevésbé megy nekik jól, ettől függetlenül szóbelin is nagyon jó eredményeket értek el tanulóink. Mezőgazdasági gépszerelő és gépjavító, valamint a növénytermesztési gépüzemeltető, gépkarbantartó szakmákban tartottak versenyt. Magyarország mezőgazdasági ország, mondja a szakállamtitkár. Ezért fontos az agrárszakember képzés. Próbálták ezt néha letagadni, de a tény az tény marad, hogy ez így van, és természetesen mezőgazdaság ma már a 21. században nincsen versenyképes szaktudás nélkül. Azért van nagyon nagy jelentősége ezeknek a versenyeknek, hiszen itt a jövő nemzedék ad számot a tudásáról, és sok esetben ugye akik olyan helyezést érnek el, ráadásul mentesülnek a későbbi szakvizsgálól, tehát innen, ahogy hallatszott is, többen már szakmunkás vizsgával, bizonyítvánnyal tértek haza, és nagyon jó volt látni ezeket a mosolygó arcokat, a megkönnyebbültséget, ami természetes egy vizsga után, de ami ennél sokkal jobb volt, hogy látszott az a derű, amit azt gondolom, hogy kisugárzik tényleg is a magyar mezőgazdaság jövőjére. És nem kell más tennünk egyébként, mintha megnézzük az elmúlt évek KSH adatait, amelyek megint csak tényadatok, ugye ezért statisztika, amelyekben egyértelműen látszik, hogy kezdi visszanyerni az erejét is és a helyét is a nemzetgazdaságon belül a mezőgazdaság. Tehát van kiút ebből a válságból, és a vidéki Magyarországnál pedig kifejezetten a mezőgazdaság lehet az egyetlen, vagy sok helyen az egyetlen, amely tényleges munkát, megélhetést és életszínvonalat tud biztosítani az embereknek. Egy nagyon fontos változás volt 2013. augusztus 1-től, hogy a teljes agrár szakképző iskola hálózatot, amit az állam tart fönn természetesen csak annak a részét, azt a Vidékfejlesztési Minisztérium fenntartásába került. Ez praktikusan 59 oktatási intézményt jelent, mintegy 25 000 diákkal, 2800 pedagógussal. És természetesen a célunk az az, hogy minél profitábilisabb, tehát professzionálisabb agrár szakképzést létesítsünk. Ez megmutatkozna abban is, hogy régiókon belül az egyes iskolákban elhatárolnánk, hogy melyikben milyen típusú képzés lesz, tehát ne legyenek egymás konkurensei, egymástól 20-30 kilométerre lévő iskolák. Természetesen egy nagyon jól felszerelt, a 21. századi színvonalnak megfelelő tanüzemekkel és tangazdaságokkal. Ezek tipikusan azok a szakmák, amelyek elképzelhetetlenek gyakorlat nélkül, ezt csak az iskolapadban nem lehet megtanulni. Az államtitkár szerint biztos jövőjük lesz a mezőgazdasági szakképzésből kikerülő fiataloknak. A gépszerelői szakma ráadásul hiány szakma. Így könnyen el tudnak helyezkedni az itt végzettek. Műsorunk végén megköszönöm figyelmüket, további jó tévézést kívánok, viszontlátásra!